Most konkrétan csak egy ilyen sajtóprobléma, vagy ez politikai ügy volt, hogy felfújták ezt a dolgot, itt nem támadásról, nem a lakótér támadásról volt szó, hanem egyfajta túlzó sajtóállítás miatt egy civil szervezet úgymond felháborodott, és ez nem az antifasizmus témaköre, hanem csak egy... És gondolom, hogy mindenkinek a véleményét tiszteletbe kell tartani. Kornis Mihályét épp úgy, mint a hírszerző.hu főszerkesztőjének, Seres Lászlónak a szavát. Én nem akarok ők vitázni, nem értek egyet velük, azért vagyok itt. Mert igenis azt gondolom, hogy a magyar közélet egy és oszthatatlan. Nincs olyan, hogy itt vannak és ott nem vagyok. Nincs hétköznapi és vasárnapi létben, alkalmas és alkalmatlan időben, ott és akkor, ha megszólítanak, tanúságot kell tennem arról, amit gondolom. Ha a golymotorosok megszólítanak, nekik is el fogom mondani, amit gondolom. Ha a népszava kéri ezt, neki is elmondom. Önnek is elmondom. Erre tettem esküt akkor vállaltam a lelkészi hivatást, vállaltam azt, fele barátom javáért, és azért a feladatért, amit az örökkévaló, a teremtés történet szerint az emberre kirót egyetemlegesen, tehát nem csak én rám, mint lelkész, hanem mindenkire, de nekem a mintaadás, a példa követésre buzdítás különösképpen is a munkám. Én tehát azt gondolom, hogy az itteni megjelenés formája ugyan politikai aktus, politikai demonstráció, de a tartalma leglényeges szerint az ember emberségét nyilvánvalóvá tenni igyekvő akarat, amely a legbiblikusabb történet. Sajátos módon Isten tisztelet. Ön szerint a mostani közéleti válság nem magyarázza egész egyszerűen azt, hogy vannak olyan szervezetek, alakulnak olyan szervezetek, amik így a civil nyilvánosság helyett egyfajta ilyen militáns módon próbálják kifejezni azt a sok-sok igazságtalanságot, ami a hétköznapi embereket éri. A rendszerváltásnak nagyon-nagyon sok vesztese van, és egyre több van most igazából jelen. Azt gondolom, hogy igaza van. Súlyos a kérdés, amit föltett. Hogy gyorsan válaszoljak, egyrészt igaza van, nem lenne ez az egész, hogyha nem lenne ennyi vesztes, ennyi kudarcos életű, ennyi szorongó, megszomorított ember a magyar társadalomban, milliós nagyságrendűre teszem. Majdnem azt kell mondanom, hogy ha nem csinálnánk mást, lelkészek, a másik ember méltóságáért, élete teljességéért felelősséget vállaló, mint embertől emberig próbálnánk segíteni, éves, évtizedes feladatunk lenne. Azonban a világnak megvan ez a különös ellentmondása, nagyon szó sátáni valósága, hogy mi magunk ugyanakkor, miközben gyógyítunk, tanítunk, segítünk, bővítetten újra is termeljük azokat a viszonyokat, amelyek az áldozatokat termelik ki. Nem tudok megoldást a társadalomfejlődés, az aktuális magyar társadalomfejlődés ezernyi zsákutcájára, akkor sem, ha rettentő módon érdekel ez több mint 30 éve. Az által megidézett Bíbó Istvánt és Kemény Istvánt, akik mestereim voltak, édesapámnak jó barátjai, börtöntársai, haló korukban is áldom, és példaként ideállítom a gyülekezet elé is, hogy tanulják meg tőlük, hogy hogyan kell ez a töménytelen kínnal senkiről le nem mondva adakozni, miközben pontosan tudom, hogy inkább elővételezem ezt a tudást, remélem, hogy lesz egy olyan idő, amikor a gazdaság eléri azt a szintet, ahol szinte magától egy csomó kérdés megoldódik. Magától tömegméretűvé válik a demokrata gondolkodni képes ember, ahol nem felülről, fölülről, eszméktől, pártoktól, kutyafülétől várja az egyszerű kisember élete jobbra fordulását,
hanem képes valóban sorsát kezébe véve, lemondva az erőszakról, lemondva minden olyan eszközről, amelyen önmagát is méltatlan helyzetbe hozná, ha használná azt, megcselekedni azt, amit ott és akkor a másik embernek meg kell cselekedni. Mi csak erre kívánunk kérni. És ennek a civil összefogásnak ki lenne a kezdeményezője? Egyszerű polgár? Nem tudom. Ebben az országban igazából nincsen ennek hagyománya, hogy egyszerű polgárok kezdeményezzenek. Vannak. És igenis tessék hinni az egyszerű polgároknak és polgárokban is. Én gyülekezetet építek, 30 év vagyok lelkész, Békás megyeren 20 év vagyok lelkész. Jöjjön ki, egyszer beszélgessünk arra. Ja. És akkor megmutatom, hogy ezt hogyan kell csinálni. Úgy, hogy az ember mindenki, még az Ág is húzza, kétségtelenül, nekem olyan apám volt, aki hihetetlen szűkszavúan, de jellemet erősítő módon volt akkor is velem, amikor börtönben volt, és marad, immár 22 évesen, pedig 22 éven meghalt. Nagyon-nagyon sokat köszönhetek neki, és ezért tényleg úgy érzem, hogy nem csak élet, nem csak jövő, nem csak remény van ebben az országban, hanem értelmes ez a mi munkálkodásunk, az ön is, meg az ön is. Szerint most egy Magyarország van, vagy több Magyarország létezik párhuzamosan egymás mellett? Egy Magyarország. Azok, akik ott a tér túlsó oldalán demonstráltak, azoknak a magyarság képe az megfeleltethető azoknak a magyarság képével, akik itt álltak ezen a téren? Tudna ez a két világkép egymással párbeszédet nem folytatni? tudom, de az, hogy párbeszédet folytasson, hogy az ideológián, a szavakon túli valóságát a másik embernek elérjük, ez feladat nekik is, nekünk is. Köszönöm szépen! Minden jót kívánok! Ne szeressenek velük a nem, az Egyesület, bocsánat, egy olimpiai világban nem lehet fasisztálni. A csapatban vannak